Nem is olyan rég egy korábbi videómban épp arról számoltam be, hogy mennyire örülök, hogy rengeteg megkeresés érkezik részletekről azzal kapcsolatban, hogy segítsünk nektek megnézni a CPNP-be be van-e regisztrálva az adott termék, amit használtok. Ugye ez azért fontos, hogy véletlenül se tartalmazzon rákkeltő, mutagén, reprotoxikus összetevőket, illetve hogy ez ellenőrzött termék legyen az összetevők szintjén is. Szóval rengeteg kérés érkezik, és a nagy számra való tekintettel arra gondoltam, hogy adok némi plusz mankót, ami alapján lehet valami fogalmatok arról, hogy vajon tényleg a termék, amit használtok, egyébként biztonságos-e vagy sem, akár annélkül is, hogy megkérdeznétek minket. Zárójelben szerintem azért kérdezzetek meg, mert az a biztos. Szóval, mik ezek a jelek, amikre ti is egyébként figyelmesek lehettek? Hát alapvetően a termék címkéjét kell itt megvizsgálni. Ugyanis az Unióban egészen konkrét és szigorú előírás van annak tekintetében, hogy a kozmetikumok címkéjén mik azok a kötelező tartalmi elemek, amiket mindenképpen szerepeltetni kell. És úgy döntöttem, hogy a következő pár videómban ezeket a kötelező tartalmi elemeket fogom bemutatni, mert hogyha ezek közül egy vagy több adott esetben hiányzik arról a termék címkéről, amit te használsz, vagy annak a terméknek a címkéről, amit te használsz, akkor minimum fel kell merüljön a gyanú, hogy itt valami nincs rendben, és nem feltétlenül biztonságos az a termék. Szóval kezdjük az elején a belépő szinttel, jó? Tehát a belépő szint az, hogy az Unióban minden egyes kozmetikumon, illetve azon termék címkéjén fel kell tüntetni a minőség megőrzési idő végét, tehát a lejárati időt, ameddig megőrzi a minőségét a termék. Ez konkrétan ezzel a szimbólummal kell jelölni, ez kötelező, tehát ez az előírás, vagy a szimbólum hiányában a felhasználható szót kell jelölni, így magyarul Magyarországon, és ha ezek ott vannak, akkor mellettük ott kell legyen konkrét dátum is, ameddig a termék megőrzi a minőségét. Jó, tehát ez a dátum egyébként minimum hónap és év, de lehet nap, hónap és év, amit fel kell tüntetni. Tehát vagy ennek ott kell lennie a felhasználható szónak, vagy a szimbólumnak, és egy konkrét dátumnak. Van azonban egy fontos kivétel, és a törvény azt is előírja, hogy ha az adott kozmetikum minőségmegőrzési ideje a gyártástól számítva több, mint 30 hónap, akkor ezt a szimbólumot és vagy a felhasználható szót nem kötelező feltüntetni a terméken, ellenben kötelező feltüntetni egy másik szimbólumot, konkrétan ezt, ugyanis ez azt mutatja meg, hogy ha a terméket felnyitod, akkor utána meddig őrzi meg a minőségét, egészen pontosan valahogy úgy fogalmaz a törvény, hogy mi az az időtartam, amelyen belül garantálható, hogy a termék felhasználása biztonságos és káros következményeket és kockázatokat nem tartalmaz a felhasználóra nézve. Ez jellemzően ugye hónapokban szokott megállapítva lenni, az M betű jelenti itt a hónapokat, és akkor előtte egy szám, hogy ez 3, 6, 9, 12, 24, nem tudom hány hónapig őrzi meg a minőséget a felbontás után. Tehát az előbbi egy vég, dátumot jelöl, ami a gyártástól a minőségmegőrzés végét jelenti, a másik pedig ennek hiányában az azt jelenti, hogy 30 hónapot ez meghaladja, ott kell lenni a felnyitástól számított időtartam meghatározásának. Jó, ezek azok az információk, amik ezzel kapcsolatban alapvető követelmények. És mondom, ez a belépő szint, mert ebben nagyon újdonság nincs, ez kb. Világszinten így van, bárhol megyünk, nem csak az Unióban. Ennek ellenére mégis tudok olyan terméket és márkát mondani, aki még ezt a belépő szintet sem tudta megejteni, véletlenül itt van a kezemben. Ha ismerős az üvegcse, akkor nem az, hogy gyanút kell fogjál, akkor azt kell mondjam, hogy baj van.